Száll a madár ágról ágra, száll az ének szájról szájra. Néztem a sötétbe, sötét éjszakába, rég elhunyt idő homályos titkába, s amíg belenéztem, hosszasan merevül, a ködök országa ím megelevenül. És előttem járnak a hajdani képek, mint egykor oly élők, mint egykor oly épek. Szök hunfiak, amint súgárlovaikon, íjat pödörintve futtatnak a síkon, vagy kancatejétől bornak a megerjed, vidám lakomájuk szilaj tüze gerjed. Felhangzik az ének, a szív ere pesdül, s előterem a múlt, bústól örömestül. Ki tudja, mi háborgatja az eget, mikor a békés csillagok között üstökös tűnik fel. A múltból két daliás vitéz, Nimród fiai lépnek elém, ezred évekkel ezelőttről, a messzi napkeletről. Hunor és Magor, kik miközben vadat üztek, sosem látott aranyban ragyogó, szarvas nyomába eredtek. Tisztásról sűrűbe, sűrűből tisztásra csalogatta őket a csodálatos állat. Végül pirkadatra egy mocsarak védte, tágas szigetre értek, határtalanul bőséges és szépséges földre. Úgy látták, új otthonra leltek. Atyuk áldásával, azután egész háznépükkel és minden jószágukkal visszatértek a rengeteg ingoványba, és letelepedtek ott. Asszonyt raboltak maguknak, és erős nemzetségé gyarapodtak. Tőlük erednek a hunok és a magyarok. Amikor pedig az a föld már nem táplálhatta őket, a nagy folyók ölében etel közben új hazát kerestek.
nagy magor unokája Attila a hunok dicsőséges királya lett. A földkerekség ijedelmének és Isten ostorának is nevezték. Merészségben mértékletes, harcban ravasz, övéivel nagylelkű és igazságos volt. Ellenségei rettegték, úgy hitték, a hadak urának világgyőző kardját hordozza. Népek sokaságán győzedelmeskedett. Császárok hódoltak előtte. Hatalom alá hajtotta széltében hosszában, napkelettől napnyugatig az országokat. Bejött Pannoniába, ahol magának királyi várost épített. Pajzsán koronásfejű madárképét viselte, amit a magyarok harcban büszkén hordoztak századokon át. Háborgatja a napot, mikor elsötétedik. Mikor Attila örökre halálos álomba merült, a hunok ruháikat megszaggatták, arcuk a gyászokban összekaszabolták. Táltosok úgy mondta, napsugárba, holdsugárba, fekete éjszakába, víz alá, föld alá temessék, hogy senki meg ne tudja, hol nyugszik. Aranyból, ezüstből, kemény vasból kovácsolt koporsóba fektették. Ott, ahol a Tisza két felé futott, egyik ágárt elzárták. Ott sírját megásták, és a vizet ráengedték, hogy őrizze álmát örökre. Lángoló fatörzseken fehér paripákat áldoztak, és kürtök rívása, kobzok zengése mellett dicsőítették Attila tetteit. Amilyenek nem történtek, mióta ég van a föld felett.
Súlya mi háborgatja a levegőt, mikor vihar támad szellemrohamával. Attila fiai a birodalomért véres harcot vívtak. Aladár napnyugati seregekkel bátyjára Csabára támadt. Végzetes csatájukban a hunok szinte mind oda vesztek. De Csaba egy táltos virág bűvös kék tejével felélesztette elhullott harcosait, és új sereget gyűjtött halovány árnyakból. Maradék vitézeivel és holtak seregével visszatért keletre. Ám maroknyian hátra maradtak, és Erdélyországba letelepedtek, hogy ott székeljenek. Azóta is ott vannak, és úgy tartják, ha valaha pusztító ellenség támad rájuk. Csaba megsegíti őket, jön a holtak seregével a hadak útján, az égbolt csillag ösvényén, mi ott ragyog népe felett, míg világ a világ. Mikor elhagyja rendes futását. Századok múltak, és a magyarok elindultak vissza Pannoniába, hogy Attila örökét ősi jusson visszaköveteljék. Útjukban megpihentek Erdélyországban, ahol hátramaradt testvéreiket megtalálták, és 7 várat építettek asszonyaik gyermekeik védelmére. Hírhozóik bő folyókról és termékeny földekről meséltek. Aranyos nyereggel, gyémántos kantárral, pompás fehér paripát küldtek cserébe földért, vízért és fűért a fejedelemnek,
ki Panóniában uralkodott. Amennyit akarnak, legyintett, és alig hitte, mikor sereggel jöttek követelni, amit ígért, egész országát. Amit kértek, meg is vívták, az úr visszaadta magyarjainak Pannóniát. Magyarok foglaltak. Árpád vére Vajk országot alapított. Népének első keresztény, szent királyaként Istvánnak nevezték. Magyarjainak harci kedvét szilárd erővé formálta. Szilajságokat álhatatossággá. Királyi trónját megerősítve, a szent vallásnak bajnoka lett, országának törvényt adott, és a szűzanya védelmébe ajánlott. Szent koronája azóta is, békében támasza, bajban ereje népének.
él nemzet e hazán. A múlt idők homályán megszólalt egy rege, mint elhaló mennydörgés fülembe éneke. Hogy hallottam, úgy meséltem nektek, örökül itt hagyom felnőttnek, gyermeknek.